Na milyen most? A jó reggelt, pajtikák! Üdv az itókalesen! Húúú, mit fogunk ma tesztelni? Nézzük meg! Ébresztő pajtikák! A csomagolását mindig nézzétek meg egy terméknek, amikor rendeltek valami prémium üdítőt vagy ásványvizet. Mert ebben nem osztom. Mert a csomagolás sokszor nagyon sokat elárul a termékről. Mi a franc? Hát nem így képzeltem a gazdagok életét. És pukkancspapír. No, mit kóstolunk ma? Szerinted. Ja, jó, legyen ez. Sárgát vagy pirosat? Piros elsőnek. Jó. Legyen a piros elsőnek, amit letesztelünk. Őszinte vélemény. Hideg komló. Érződik az illatán. Igen. Hú! Könyvvel ávadt egy kicsit a szemem, de nem rossz, nagyon jó. Jó, telt ízvilág. Nem csak egy lightos szóda, egy kis... A kedvencem lesz ez ilyen, de... Bejön? Uh-huh. Ah, elég jó. Nagyon, nagyon finom. Nagyon, mintha egy almába harapnék. Teti velünk. Én szeretem a mangót. Én szeretem a pénzt. Ó, én szeretem a pénzt. Ja. Igen. Bocsánat. Először az illat. Mangós illata van. Igen. Jó, amúgy ez is. Jó, mangós. Melyik a jobb? Hát, igazából... Nekem különlegesség tekintetében az alma az, ami igazán eredeti. Ami igazán különleges. Vegyétek meg ti is ezt a nagyon, nagyon kellemes ízű üdítőt. Köszi, hogy megnéztétek. Egyedi kézműves termék. No, átengedem a terepet. Mi is almással kezdünk? Az a nyilván, hát ők kell azok ezt. Na. Ennek amúgy jó az íze. Az illata is. Ez finom. Nem rossz. Jöhet a mangós. Ja. Ó, ez nagyon finom. Ez egy kicsit durva. Nálam a mangós nyert. Na. Na, ennek a szaga is sokkal erősebb. Aha. Ez egy kicsit savanyúbb szerintem. Nekem a mangós amúgy jobban ízik. Mangós finomabb. Nekem is. Hát, ha megnéz. Hát figyelj, nem is olyan szar, érted? Tehát mi a baj? Hát nem is olyan szar! Csiribú, nem is olyan szar.